A tavalyi év egyik nagy felfedezetje lett nálam a Matière Première Vanilla Powder, úgyhogy amint megtudtam, hogy a Zara Immortal Vanilla egy lehetséges dup, már rohantam is kipróbálni. Az illatpiramisukban közös a vanília és a kókusz, ám az Immortal Vanillába heliotrop helyett jázmin, palo santo helyett tömjén, laktón helyett karamell, pézsma helyett pedig borostyán került. Na de hogy az összhatás olyan-e? Hát igen, és mégsem. Teljesen egyértelmű, hogy hasonlítanak, ez nem lehet kérdés. Bár az Immortal Vanilla az én bőrömön az első olyan 15-20 percben határozottan fűszeres, mintha kicsit köményes lenne, de ahogy telik az idő, egyre jobban hasonlít a Vanilla Powderre. Nem tudok rátapintani, hol van a különbség, mert a leszáradásuk gyakorlatilag ugyanaz, de valahogy a Zara illatának nincs meg az a megnyugtató hatása, mint a Matière Premiernek. Sőt, pár óra múlva már kicsit idegesített is, pedig a Vanilla Powdert aztán éjjel-nappal tudom hordani. Gondolkodtam rajta, hogy lehet a Palo Santo hiányzik, ami amúgy híres nyugtató fejtisztító hatásáról, vagy talán, hogy a pézsmát hiányolom. Nem jöttem rá, de nagyon érdekes. Az orrom nem érzékeli igazán a különbséget, de az agyam úgy tűnik igen. Szóval azt mondanám, hogy ha te nem a megnyugtató, relaxáló hatása miatt imádod a Vanilla Powdert, mint én, akkor ez egy jó dup. De én maradok az eredetinél.